Mit mondtál, hányan vagyunk itt rokonok? 13-an. Miért? Esett még az eső, amikor Josie és Amy elment? Azt hiszem, nem. Ez roppant érdekes. Gyere, fiam, meg kell tudnom néhány dolgot. Mi történt, nénikém? Találtál valami nyomot? Nem egészen. Csok. Nos, nyugodj meg, fiam. Jusson eszedbe, hogy ki vagy. Ebben a könyvben benne van az egész családunk története. Milyen csodálatos. De egy lapot kitéptek belőle. Vajon ki tehette, és ugyan miért? Az, aki nem akarta, hogy a neve szerepeljen a könyvben. Mi a baj, nénikém? Roppant jellegzetes, különös szaga van. Hát persze, hiszen nagyon régi könyv. Bizonyára poros, dohos. Nem! Fokhagyma. Hát nekem ebből elég volt, nénikém. Rokonok tűnnek el. Fölbukkan a csókvámpír. Kitépnek egy lapot a családi könyvből. Ismert unokatestvérek, és teljesen ismeretlenek. Willard, hát ez az! Köszönöm, amit mondtál. Most már nyomon vagyok, megoldjuk a problémát. Miért? Melyik mondatom volt jó? Te maradj itt, és nyisd ki az ajtót, meg az összes ablakot. Mindjárt visszajövök. De nénikém, sült fokhagymával akarod elkapni a félelmetes csókkacsát? Mindenki tudja, hogy a fokhagymától menekülnek a vámpírok. Csak hogy ez nem fog, mert imádja a fokhagymát, és legyesz tovább, hallod? Jól van, fiam. A csókvámpír. Nem, ez nem csókkacsa, ahogyan gondoltam. Maró Mário, csókvámpír álruhában. Vidd le gyorsan a halba. Én addig szólok a többieknek, később majd megmagyarázok mindent. Már találkoztatok Maró Márióval, más néven Csókvámpír gróffal. Én úgy tudtam, hogy visszament Itáliába. Igen, éppen erről akart meggyőzni bennünket. De amikor az egyik titkos folyosón visszatértem ide a halba, 14 esernyőt láttam letéve. De mivel csak 13-an vagyunk, roppant furcsának találtam a dolgot. De később rájöttem, hogy a 14. ernyő Maró Márióé. Úgy csinált, mintha elment volna. De persze visszajött, és ostoba módon betette az ernyőjét a helyére. Azután Willarddel rábukkantunk a fokhagyma illatú családi krónikára. De hát megettük Mário főztjét, az is fokhagymás volt. Igen, de a könyvnek egy bizonyos lapja bűzlött a fokhagymától. Csak a szakács keze, aki éppen fokhagymát vágott, illatozik annyira, hogy nyomot hagyjon a papíron. De hát miért akart Abby ügyvédje megijeszteni minket? Ez nagyon jó kérdés. Én sem tudnám rá a választ Willard segítsége nélkül. Ugyanis eszembe jutott, megemlítette azt, hogy nem ismer itt minden rokont, és a családunk történetének könyvéből hiányzik egy oldal. Olyas valaki téphette ki, aki nem akarta felfedni magát. És ez csak Mário lehetett, aki el akarta titkolni, hogy a rokonunk. Azt mondod, Maró Mário a családunk tagja? És senki sem ismeri? Effie már találkozott vele, és persze Abby is jól ismerte őt, illetve még most is ismeri. Ugye, Abby? Üdvözlök mindenkit! Abigail! Igazad van, Marjorie. Jól ismerem Maró Máriót, és hála a családi detektívünknek sikerült megoldanom az én kis rejtélyemet. A probléma megoldás hagyomány a családunkban. Sajnos egy ideje már nem bíztam Maró Márióban. Ugyanis ő volt az ügyvédem, és egyben a pénzügyi tanácsadóm is. De az évek során kisebb-nagyobb pénzösszegek tűntek el a számlámról. Akkor miért hagytad, hogy az ügyvéded maradjon? Mert nem volt bizonyítékom. És Mário végül is a családunk tagja. Egy családtagot nem dobhatsz ki bizonyíték nélkül. Eljött az ideje, hogy végrendelkezzem. De nem hittem, hogy Mário úgy cselekszik majd, ahogyan én kívánom. Ezért azt gondoltad, próbára teszed, és megrendezted a halálodat. Bámulatos. De úgy látom, nem voltam elég ügyes. Miből gondoltad, hogy életben vagyok? Sem a taxisofőr, sem a városbéliek nem tudtak a halálodról, és egyik rokon sem beszélt a temetésről. Ráadásul igencsak jó színben voltál azon a videófelvételen. Jaj, köszönöm. De azt nem hittem volna, hogy Mário ilyen csúnyán becsap, és a vagyonomat csak magának akarja. De szerencsére megtaláltalak titeket. Vajben mindent, Mario! Jól van, ti győztetek.
Nem hittem, hogy Abigail gyanakszik rám. Amikor megtudtam, hogy meghalt, úgy éreztem, kell nekem ez a kastély. És ha nincs itt ez a minden lében kanál nőszemély, meg is szerzem az egészet, enyém lenne a vagyon. Szervusz, Ebi néni! De jó, Ebi néni, majd De jó, hogy nem haltál meg, majd köszönjük a vendéglátást. Fantasztikus. Remélem senki sem haragszik rám ezért a kis csalásért. Mindannyian örülünk, hogy élsz és egészséges vagy. És az ajándékottól mindenki jobb kedvre derül. Igazán nagy lelkű vagy, Ebi. Köszönöm. Nos, valamennyien megérdemeltétek. Örülök, hogy megoszthatom a vagyonom. Én meg rájöttem, hogy a szerencsénk rajtunk múlik. A nénikém meggyőzött, hogy a babona bolondság. Most mit csinálsz a kastélyoddal, Ebi? Nos, úgy határoztam, hogy jótékony célokra használom. Eldöntöttem, hogy öregek otthonát nyitok nyugdíjas kacsák részére. Ti is kaptok egy szobát, kedveseim, ha eljön az ideje. Nem mintha mostanában szükségem lenne rá, de milliós köszönet, vagyis nagyon kedves vagy. Ugye jól érezték magukat a kastélyban, asszonyom? Igen, de elfelejtettem Abigailnek átadni az üdvözletét. Semmi baj. A vasútállomásra? Igen, kérem. Hát ez mi? Ez az én szerencsém. Nénikém, ide néz. A csókkacsa él? Uram, ki volt az utolsó utasa? Biztosan ismerik. Pirkadott előtt jött a kastélyból. Elég furcsa szerzet volt, annyit mondok. Fekete köpenyt viselt magas gallérral. Olyasmit mondott, hogy most már nincs hol laknia. A vasútállomásra vittem. Ez a mi szerencsénk. Már megint egy megoldatlan ügybe botlottunk. Azt hiszem, mégiscsak szükségem lesz a nyúlfarkamra. Rendezte Daniel de Selle. Magyar hangok: Kovács Nóra, Lippai László, Barbinek Péter, Ulman Zsuzsa, Mics Ildikó, Katona Zoltán, Vizi György, Albert Péter, Szokol Péter. Munkatársak: Takácsi Gizella, Pető Emmi, Göncs Attila, Pap Zoltán, Lajtai Erzsébet, Bursi Katalin, Kis Beáta, Mihályfalvi Mihály. A szinkront a Duna Televízió megbízásából a Kis Stúdió Kft. Készítette.